Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt! Mai napon cirok tarlót fogunk leaprítani ezzel a Heva Tip Roller 630-as aprítóhenger és henger keverékével. Ugye munkaszélségünk 630 cm. Ugye itt elől ki lehet cserélni a simító lapokat, lehet kicserélni egy aprító hengerre. Ugye Heva a márkája. Egy egyszerű kis henger, 3 pár hidraulikával csatlakozik a traktorhoz, egy nyitás, csukás, egy hidraulika, ugye, hogy így, hát ahogy ugye azt a hátsót, munkahengert ezt szétnyomja. Van egy hidraulikánk, ami itt mozgatja, a futóművet emeli föl és engedi le, ezáltal a hengert is leengedi, ez így egyben van, és még van egy hidraulika körünk, ami pedig a aprító hengereket nyomja le a földhöz. A traktor még új a csatornán, ez egy Klassz Ares 557 ATZ, egy gyári, jó, a tudomásom szerint egy 100 lóerő. Most ez picit meg lett emelve, tehát nem most, de meg lett emelve. Ez 130 lóerő. Mondjuk azt, hogy jó neki ez a henger. Azért dombos területen, ahol az előbb voltam, például ott azért tehát vissza kellett neki váltani. Amúgy ezt a hengert, ilyen 14,5-15 km/h sebességgel húzzuk. Csináltunk a traktor elejére egy ilyen szár döntőt a napraforgóba, hogy ne szurkálja fel a traktor alját, az ablakokat, és akkor utána majd jövök még a folytatással. Kacok, nyomjuk. Nem ez lesz a sebességünk. Még lehet egy kétszer megfordult itt, vagy valami. Jól leakarom a szélén. Vagyunk, csak Fater fölhívott, hogy mi a helyzet. Tiszta ez a kis cirok. Lehet, hogy egy zúzó jobban levinni. Viszont most itt vagyunk a szélén, és egy olyan tervem támadt, hogy itt remélem látszik azért, itt egy Tijet Matrix 430 típusú sorvezető, nagyon szakszerűen mondtam el. Tehát ezt így benyomjuk, hogy fessen, és picit előrébb megyünk. Ugye? Aha. Kb. Egy így, mert ez ugye ez ilyen 6 méter 30 centi. Ez a, hogy hát 630 centi, igazából mindegy, ez a henger. Ezáltal elviszi 8 sort, adunk neki egy A-t, és kimegyek teljesen másik végre, és adok egy B-t, és akkor meglátjuk, hogy ott mi a helyzet.
Itt nehezen indul meg vele szerencsétlen. Meg kell küldeni képet, hogy most itt mi a helyzet. Így megyünk. C5 1800-as fordulat, 1870-es. Hát ebben nagy videó lesz, úgy érzem. Hát várjunk csak egy pillanatnyit. Tényleg, azt hiszem ezzel. Így. Na. Most lejjebb állítottam az apító hangyereket. Hát nem tudom. Azt a mindenet, milyen túrás van itt. Ha. Nagyon kell itt figyelni itt a sorokat, ahol megy a kerék, mert olyan túrások vannak, vagy nem is tudom, hogy hívják ezt. Majd ideírom valahova. Itt is van egy. Nézzétek, szerintem... Ha? Szerintem nem lett annyira... Nem lesz annyira rossz. Jaj! Rugózik ezen a fülke. Első híd nem, de a fülke az rugózik. És akkor ide. Vajon váltogatunk. Így, adom neki egy B-t. És elvileg, hogyha majd elindulunk, már látjuk, mi lesz a helyzet. Most itt emellett szerintem visszamegyek. Igazából ugyanúgy kell vele fordulni, mint egy sima hengerre. Jaj, elnézelődöm, itt a fordulatszámot nézem, hogy jó legyen. Na. Most ő neki is tetszik. De megyünk így, ez kész. Valahol a bucka. És van egy.
Most nem úgy megyek, ahogy kéne menni, mert ahogy látszik is, habár de, mert, vagy nem tudom, igen, jól megyek, csak ott az a sorom például, pont ment a kombány, ott ment el, jaj. Ezért ezt lelomozós lesz ez a föld. Aha. Hát nézzétek, szerintem most, hogy így kinyomattam vele a izét, azt a mindenit. Mi? Tehát ilyen volt még mielőtt nem volt lenyomatva. Jaj, de jó, hogy ennyi izé van itt. Átmegyek most pont. Na. Telefont hozok, csinálok egy pár képet. Nem lehet becsukni ezt az ajtót, és akkor csak belülről lehet kinyitni. Hát nem tudom. Hűha. Hát ez nem tudom mi lesz. Készítek pár képet. Elhajtani elhajtja. Mert vár is le belőle, meg nem ilyen. Meg izé, de. Ha, ez van, csak szép ez a bucra itt. Pont itt menne a keréke. Hát jó. Hát ez a videó az elég egy ilyen össze-vissza videó lett. Lesz, azt sem tudom milyen hosszú ez, meg minden ilyen spontán jött nagy. Ez a videó ez most ennyi lesz. Majd találkozunk egy következőbe, úgyis most jön a buzavetés ideje. Hát jön a buzavetés ideje. Ezáltal fogunk tárcsával csinálni neki talajt. Aztán arról lesz videó, ha minden igaz, arról tervezek. Vagy kukoricatarlóba, vagy tavaszi árpatarlóba. Ezt még nem tudom. De valamiben belefogjuk. Tehát így mindkettőben mert nem tudom melyiknél csinálok videót, melyiknél lesz az a kedvem. Nem húzom tovább a szót, ez a videó most ennyi lett volna. Köszönöm, hogyha végignézted, találkozunk a következőbe. Sziasztok!